Ibiza. Egy kis intercooler hűtés után tehát a hangár mellett van gokártozás, van sétrepülés. Ibizával gyere hátrébb, öcsém! Úgy, nem csalunk. Most láttok, fotócell szerint egy vonalban. Nem állt meg az Ibizás, srác! Van gokártozás, van melyen motosz, térszűrőmérés, és van sétrepülés. Ajánlom a kábrió, girokoptert mindenkinek. Ez komoly. Hoppá, ez most eret vág az öreg. Tudod, Tibi 13-0, Nenát 13-8.